Sziasztok! Teregszászi nyúltenyésztő vagyok. Szeretettel köszöntelek a csatornámon, és ugye a mai nap arról fogok nektek beszélni, hogy ne engedd magad könnyen átverni, amikor tenyésznyulat vásárolsz, vagy bármilyen nyuszit is vásárolsz magadnak. Sajnos tapasztalat az, hogy egyre többen panaszkodtak a különböző nyulas csoportokban, hogy vagy olyan nyulat vettek, ami későn otthon derült ki, hogy bizonyos problémája volt, baja volt, például fognövekedés, vagy pedig talpfekélyes volt, vagy fülsebes volt, és a többi. Tehát ezek az olyan dolgok, amire mindenképpen oda kell figyelni, mikor kiválasztunk egy jó tenyésznyulat. És ugye volt már erről videó, hogy hogyan is választunk tenyésznyulat, viszont nem beszéltem arról, hogy egy vásárlás során, tehát most konkrétan arról szeretnék beszélni, főleg a piacon vásárolsz, hogy azért mit tudsz megnézni jól, vagy mire kell odafigyelned jól. És tudnod kell, hogyha úgy vagy a csatornámon még, hogy 2007 óta foglalkozok nyulak tartásával, és 2015 óta tenyésztem is őket. Hogy mi a különbség a kettő között, hát nézd meg a csatornán található videókat, és ha tetszik bármelyik, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, és kövess, és oszd meg másokkal is. És ha bármi kérdésed van, akkor nyugodtan tedd fel. Először is egy olyan nyulat szeretnék a figyelmetekbe ajánlani, ami pont most került a szemem elé, és nekem is van egy ilyen belőle. Nagyon-nagyon ritkán szokott ilyen nyúl bekerülni a tenyésztésbe, és ilyen genetikai hiba van náluk, amikor nagyon hirtelen elkezd növekedni a foguk, és ugye a nyúl az tudni kell róla, hogy megállás nélkül folyamatosan nő a nyulaknak a foga, ezért is kell nekik rágófát vagy rágóbotokat berakni, amivel le tudják koptatni, de egyes nyulaknál ez extra mennyiségben indul. Mutatok is egy ilyet. Itt egy gyönyörű szép német óriásom, hófehér német óriásom. Én már őt, mivel hogy nagyon jó vérvonalból van, egy jó ideje kezelem, ami azt jelenti, hogy nem vágtam le, mivel még egy lány testvére van, ő is kislány. Nézzétek, milyen szép formája van. Most 8 hónapos, és ugye szeretném mindenképpen a vérvonalat tovább vinni, éppen ezért ameddig a testvére le nem fial, és nem lesznek tőle utóegyedek, addig őtet meghagyom csak a vérvonal miatt. Aztán pedig levágásra kerül. Viszont átlagosan havonta egyszer, de van úgy, hogy havonta kétszer is le kell vágnom a fogaiból, és megmutatom, hogy miért, amennyire meg tudom mutatni majd nektek a szájába. Hát így nem nagyon, de mindjárt megoldom, hogy meg tudjam mutatni. Ehhez szükségem van egy segítségre, egy segédeszközre, mégpedig egy ilyen ládára. Ezt a ládát már egyszer mutattam nektek, ez fülszámozáshoz van elkészítve, és ennek a ládának a lényege, hogy bele tudom itt tenni a nyulat, csak a fejét hagyom ki, természetesen se kisebbe nem tudja kihúzni. Ne féljetek, nem full megszólok előre, tehát nincs olyan szorosan. És így, látjátok, már a fülét tudom könnyedén fülszámozni, de így azt hiszem meg tudom nektek mutatni azt, amit szeretnék. Nézzétek a fogínyét. Látjátok, milyen nagy fogai vannak? Nem tudom, mennyire adja vissza a videó nektek, pedig most volt levágva ezek az alsó fogak, és felül úgy szintén. Láttam olyan képet, ahol a nyulaknál az alsó és a felső fogak egymásra nőttek. Tehát lényegében, amikor ez megtörténik, a nyúl egyszerűen éhen fog halni, nem fog tudni enni. Mert a fogával, amivel tudna harapni, nem tud egyszerűen enni. Inni se egy idő után már szinte, és lassan, de biztosan lefogy és elpusztul. Na most ilyenkor két eszköz áll rendelkezésre, és én kettőt szereztem be. Mind a kettőt interneten rendeltem. Az egyik egy ilyen fogó, ezzel is jó vágni. A másik pedig, ha erősebb a fog, akkor egy ilyen fogó. Ezek nem egy nagy befektetést igényelnek. Nagyon sok embernek otthon alapból meg kell, hogy ez legyen.
A lényeg az, hogy ha szükséges, és megint oda nől a fog, akkor egyszerűen meg is fogom tenni, mivel itt az alsók már nagyok. Nyugi, hát nem egy leányálom. Óvatosan, hogy Jó van. Jó van, semmivel nincsen. Ne féljetek, nem a fájdalomtól ordít, egyszerűen meg van ijedve szegény, attól kezdett el ordítani, de semmilyen fájdalmat nem okoztam neki. Most meg is nyugszik egy kicsit. Lényeg az, hogy ezt tudjátok csak megtenni. Hát nem egy egyszerű dolog, kell hozzá egy kis gyomor, de gondoljatok arra, hogy ha szeretnétek megmenteni, akkor sajnos egyszerűen ezt muszáj megtenni. Ki is veszem ebből a ládából. Jó. Ezt visszarakom. Tehát egy ilyen jó, hogyha egy ilyen ládát elkészítetek magatoknak, mert egy nagy segítséget jelent. Másik dolog, ami a nyulaknál előjön, és így át tudnak verni, tehát mindenképpen mikor nyulat veszel visszatérve a vásárlásra, ellenőrizd le a fogsorát is. Igenis nézzél bele a szájába, hogy minden rendben van-e. Másik dolog, ami feltűnhet, ugye sokszor a korát kérdezzük a nyúlnak, hogy milyen idős. És az az eladó, aki hát szeretne téged vágni, általában ha németóriást árul, akkor a súlyához képest fogja mondani a korát, hiszen tudjuk azt, hogy a németóriásokra jellemző, hogy ahány hónapos, nagyjából annyi kiló, sőt meg afeletti is. Tehát, hogyha látsz mondjuk egy 5 kilós nyulat, akkor simán rá fogja neked vágni, hogy ez egy 5 hónapos. De az is lehet, hogy az a nyúl már több mint 1 éves. Hogy tudod ezt megállapítani? Hát először is nézd meg a tokáját. Van-e tokája? Nagyon ritkán szokott 8-10 hónapos vagy 1 éves kor alatt toka kialakulni a nyúlnál. Tehát ha szépen így kihúzza magát, látjátok, ennek egy gram tokája nincsen, akkor nem lesz toka. Ha véletlenül van egy-két nyúl, ami németóriásban jellemző, főleg nőstényekre, hogy itt a toka egy picit megereszkedik, attól az még lehet fiatal, de nagyon-nagyon kicsi az esélye. A másik dolog, hogy nézzétek meg a körmeit. Ugye főleg a hátsó lábán látszik meg, őtet most nem akarnám nagyon bántani, de úgy igazából, hogyha megnézzük a hátsó lábát, vagy az első körmeit, akkor látni fogjuk, hogy ezek a körmök, ezek igen végnyak. Hófehérek, teljesen kis, vékony kis hosszúak. Nem tudom a videó mennyire fogja visszaadni. Látszik, hogy ez nem idős nyúl. Most mutatok nektek, ezt félreteszem, és egy kis türelmet kérek, hozok egy másik nyulat. Hopp, na meg is jöttünk. Ő egy pannonfehér anyanyulam. Próbálom először megnyugtatni. Őre jellemző, hogy ő már 3 éves. Lassan már 4. éves lesz, de 3 évet már bőven betöltötte. És próbálom nektek felemelve mutatni a talpát. Nézzétek a körmeit. Ő már nagyon rég volt visszavágva. Tehát amikor már betölti a több mint 1,5 éves kort, attól kezdve a nyulaknak a körme olyan ütemben megkezd nőni, hogy egyszerűen már nem tud vele járni. Nagyon egyszerű ezt is elvégezni a feladatot, hogyha nyuladdal jóba vagy, akkor ezzel a kis csipesszel nem kell túl rövidre vágni, nehogy belevágjál az eres részbe. Nem tudom mit láttok ti a videóban, de lényeg az, hogy itt már sikerült lecsipnem az egyik oldalról, és most próbálom a másikról, hát ha jobban visszaadja, igen. Látjátok, nem vágom tovább, mint a szőr, ameddig, tehát vághatnám ettől tovább is,
de nem vigyázni kell, hogy nehogy belevágjak. És nagyon fontos, hogy minden esetben, amikor egy nyúlnak már vágva volt a körme, akármilyen precízen vágta le a nyulász, hogyha nem vitte el pedikűröshöz és nem csiszolta meg csiszolóval, akkor annak látni fog, hogy már vágott a körme, tehát nincs meg az a tökéletes kis hegyes eredeti formája. Tehát abból is ki tudjátok következtetni, hogyha vágva volt a köröm, akkor az már nem fiatal, nem annyi idős, amennyinek esetleg mondja maga az árus. És számtalanszor láttam, korábban jártam én is így piacolni, árusokat, akik szemrebbenés nélkül hazudtak a nyúlnak a koráról, mert neki az volt a lényeg, hogy aki viszi, az megvegye, tehát hogy ő el tudja adni és pénzt lásson belőle. Ugyanúgy hazudtak arról, hogy például ha testvért adtak el, testvérpárt, és majd csak otthon derült ki, amikor nyugodtan pároztattad a nyulakat, hogy bizony ebbe a fészekbe elég sok selejtes nyúl van. Például fele akkora, vagy 3 lábbal születik 4 láb helyett, vagy esetleg különböző deformált nyulakat kapol, vagy azról is észreveszed sokszor, hogy egy fészekbe, egy alomba nem egyformán nőnek a nyulak. Hát hogyha ott már nem egyformán nőnek a nyulak, mondjuk van 7 vagy 8 kis nyúl, és mind más különböző méretűek, és szemmel látható az eltérés, akkor ott már akár nagy valószínűséggel, nem azt mondom, hogy csak emiatt, de nagy valószínűséggel fennáll annak a veszélye, hogy egyszerűen ezek testvéri rokonságban voltak egymással. Látjátok, ő is milyen nyugodt, és mekkora egy nagy. Ő egy különleges pannonfehér nyulam. Annak idén volt egy videóm, amit feltettem, mert ő 70 naposon elérte a 3 kg 20 dekát. 2 darab ilyen volt, azóta is viszem tovább őtet, mint anyanyulat, vérvonalat. Minden évben legalább 4-szer fialtatom, és most választok el tőle olyan egyedeket, amelyeket továbbtenyésztésre fogok használni. Tehát maga a húsosodása, a súlya tökéletes, és ugyanúgy kicsi maradt ugye a füle és a feje, tehát tenyésztésre alkalmas elsőrangú. Tehát amíg eddig 2 dologról beszéltem, az egyik a fog növekedés, a másik a köröm, ezt tudtam is szemléltetni, remélem megmaradt a figyelmetekbe. A harmadik, hogy feltétlen nézzünk bele a fülébe, és ha a füle tiszta, ennek tiszta, akkor mindenképpen nézzük meg itt a nyakát is, főleg a német óriásnál. Mert attól, hogy a fül, ha tiszta is, de itt a német óriásnál itt ki szokott hullani a szőr, ez akkor van, hogyha például nem volt a nyúl lekezelve atka ellen, ilyen féreg ellen, és nyugodtan olyankor igenis ne hallgassatok arra, hogy azt mondja, hogy jaj, vedlési időszak van, meg ilyesmi, mert igen, vedlési időszak szokott lenni idősebb nyulaknál, akár tavasszal, meg ősszel is, tehát ez is legyen feltűnő, ha vedlik a nyúl, de egy fiatal nyúlnál, német óriásnál, hogyha férgek vannak belül, tehát nem volt féregtelenítve, akkor itt mindenképpen szőrhullás van a nyaka környékén, veszed észre elsősorban. Mondjuk nem kell tőle megijedni, attól megverted és leoltod a nyulat, de azért, ha eleve az nem egy gondos gazda, akitől ilyen nyulat vásárolsz. Tehát ha már egy ilyet találsz és mással védekezik, akkor inkább óvatosan, nem biztos, hogy érdemes tőle vásárolni nyuszit. De mindenképpen azt tanácsolom, hogy ne vásárokba vásároljatok, amennyire lehetséges, bár tudom, hogy az a legegyszerűbb. Inkább vásárokba, ha vásároltok, olyantól vegyetek, akinek van saját vagy tenyésztő oldala, mert még maga a fülszámozás is, az, hogy tetovált fülű, meg az, hogy származási lappal rendelkezik, az nem garancia semmire. Láttam számtalan olyan nyulat feltéve, és büszkén hirdetve, hogy milyen szülőktől származik, és milyen papírjai vannak, hogy őszinte leszek, még levágásra se vettem volna meg, tehát nem, hogy tovább tenyésztésre, mert az a nyúl minden volt, csak nem egy tenyésznyúl. Tehát arra ne adjatok. De persze mindenképpen fontos, hogyha fülszámozva van, tehát tetoválva van, és van megfelelő származási lapja, és ezt valóban elmész az eladónál, és látod az állományába is, hogy milyen nyuszik vannak, akkor vásárolj nyugodtan. Arra is figyeltek, hogy ha a szőrzete például
nem ilyen hullámos, nem ilyen szépen hullámzik oda-vissza. Érdemes még odafigyelni arra, hogy ha túl sokat beszél az eladó a nyúlról, a túl sokat beszélés az, hogy önmagát dicsőíti, a nyulait dicsőíti, a nagyságokról beszél, hogy neki van 14 kilós nyula, meg 16 kilós nyula, meg 10 kilós nyula, mert nálam számtalan ilyen úgymond tenyésztő jött be, aki azzal kezdte, hogy hát ez szép, de ha látnád az enyémet, az még szebb. És amikor elmentem nála, akkor kiderült, hogy hát nem feltétlen volt ez igaz. Még egy fontos, ha nem tenyésztésre is veszed a nyulat, hanem levágásra, vagy nyúlhúst vásárolsz, tehát vágott nyulat vásárolsz, bár tudom, hogy kicsi az esélye, de attól még vehet el. Abba is meg tudod különböztetni, hogy melyik a csemege nyúl. Megnézed, hogy a hátán mennyire vannak ugye zsírok, mennyire zsíros az a nyúl. Nem tudom, hogyha az oldalamra felmentek, a Facebook oldalamra, az a neve, hogy Beregszászi nyúltenyésztő, ott számtalanszor raktam fel, ott számtalan képpel találkoztok, ahol 40-50 darabot is vágok egy alkalommal, és látszik, hogy néz ki egy fiatal 3-4 hónapos csemege nyúl, és ahhoz képest, ha ezt elmemorizáljátok, akkor legközelebb, ha húst vesztek, akkor tudni fogjátok, hogy melyik a fiatal, melyik az igazi csemege nyúl, és melyik a idősebb nyúl. Nincs semmi gondom az idősebb nyúllal, csak annyi a különbség, hogy ugye ízvilága teljesen másabb egy 3-4 hónapos nyúlnak, sokkal, de sokkal finomabb, ezért is hívják csemege nyúlnak, mint például egy éves, 2 éves, vagy akár egy 3 éves nyulat, ha levág valaki. Most nemrég vágtam egy, azt hiszem 3,5 éves, vagy 4 éves nőstény volt, hát majdnem akkora combja volt a pannonnak, mint egy német óriásnak. Volt benne kb. 85 deka. Tehát azért gondolkozzunk el ezen, hogy egy pannonfehérnek általában nincsen egy 85 dekás combja. Azok általában az ilyen fél kilósnál megállnak, amikor már több évesek, akkor alakul ez így ki. Azt hiszem, hogy amit szerettem volna elmondtam, tehát nagyon vigyázzatok, mert sok a csaló, akár a Monori bőrzén is, keressétek azokat a tenyésztőket, azokat a helyeket, akiket ajánlanak, akik a különböző csoportokban nézelődjetek, és rengeteg jó csoport van a Facebookon feltéve, rengeteg szép nyulat látni, akár Debrecen környékéről, akár Újfehértó környékéről. Én konkrétan tudom, hogy ha szeretnék majd tenyészállatot beszerezni, én már tudom, hogy kikhez mennék. Én már előre eldöntöttem. Párnak írtam is már privátba, csak ugye fejeződjön be már végre ez a háború, és akkor mindenképpen vissza tudunk erre majd térni. Hát köszönöm a figyelmeteket, ha még nem vagy tag a csatornámon, akkor kérlek iratkozzál fel, és lájkold a videómat, és ha van bármi kérdésed, akkor tedd fel nyugodtan, és igyekszek rá minél hamarabb válaszolni. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok, szép napot nektek!